újra balanszban. Idegállapotban voltam ma, Unika. Azért nem szeretem a focit, mert a labda nem benzines, és nem tudom jól irányítani. Nyugodtan hívják Kanatot, majd ő feladja az utolsó kenetet. Itt a kirgizek nem szarra gurigáznak. Adjál pénzt. Ó, visszaadta a kártyát. L'Oréal Paris. Megfagytam abba a csemeralagútba. Na, nincsen 100-os. Csak 95-ös. Kell egy ilyen kanyon otthonra, bakker. Jalalabad. Jabalabalaba. Google. Gulu. Ez a teriketobája. Ez az anyujé. Jó reggelt innen Osból, végre sikerült kipihenni, nem 100%-osan, de elég jó magamat, úgyhogy a tegnapi napot úgy elfelejtsük. Ma új nap van, új lehetőségek, tudjátok, új nap, új én, Gambay. Itt van a reggeli, gyorsan megesszük, kimosták a ruháinkat, motros ruhát, minden pöpec. Az este beleültem, itt van a folyosón egy masszázs, ilyen fotel, fú, hát halljátok, életem legjobb 10 perce volt így a tegnapi napban. Na, mutatom a kaját, és ma indulunk Biskek irányába, de hol fogunk megszállni, Attila? Vágódon. Mindegy, ahol megállunk, ott alszunk. Szerusztok! Készülj, mert valamit kell, mondjál te is. Jó reggelt, Attila, vár. Hello. Mi a helyzet? Tegnap a mosósokat leterrorizáltad? Le, te elmentél, körülálltak. De meséld el, hogy mit mondott a srác, hogy azt hitte, hogy én megsértődtem. Igen, hát neked szarul mosták a gombot, az igazság. Hát a sánta öreg az. A sánta öreg szarul most meg. Szóval oda jött a főnök, gondolom az volt, mert nyakkendős volt, és mondta, hogy welcome to Osh, meg mit tudom, egy picit ott angolul. És azt mondták, hogy szeret neked menjél vissza, megmossák ingyen. De amúgy szerintem kifogtad az egyetlen egy bénával, többek jól mostak. Szerencséd nem volt. Hát igen. Nem volt szerencséd, úgy egyetlen. Figyeltem aztán az öreget, hát az ott túlélői túrán volt. Ő már nyugdíj előtt volt, ő már leszarta. Na nem baj, megmosták amennyire kellett, vagy amennyire tudták, és nekem kellett haladni ugye, hogy az olajcserét ejtsem meg. Amúgy mit szóltok hozzá, az 52-54 euró, az szerintetek sok? Szerintem egyáltalán nem sok. Otthon max az olaj meg a szűrő került volna ennyibe. Útra készen, gépek, youtuberek. Nagyon fontos dolog, és mindig próbáljátok meg, hogy a helyi embereket kérdezzétek meg az útvonalról, látnivalókról, tudnivalókról, ugyanis most beszéltünk itt a barátunkkal, ő a hotel recepciósa, és ajánlott egy olyan utat, amelyik tulajdonképpen azt hittük mi, vagyis régebb offroad volt, és most azt hittük, hogy most is az, és nem akartunk a Pamir után offroadozni, és kiderült, hogy tiszta zsírúj aszfalt van, úgyhogy ott fogunk menni, és Balikcsi lesz az úti célunk, 500 valamennyi kilométer, viszont zsírúj aszfalt, nincsenek kamerák, úgyhogy igyekszünk eljutni odáig. Foglaltunk azelőtt már, ugye mielőtt nem tudtuk ezt az infót, egy másik szállást, de a lényeg az, hogy azt most lemondtuk, és majd itt Balikcsibe foglalunk egy újat. Tartsatok velünk a mai nap is, köszi, hogy feliratkoztatok, köszi, hogy megosztottátok, új hét, új hype lehetőség, úgyhogy éljetek vele, aki telefonról nézi, és találkozunk az úton. Elhagyjuk Osh városát, és töltöttünk egy új térképet, egy Organic Maps nevű térképet, mert ezt használják itt a helyiek, és na, remélhetőleg ez jobb lesz. Itt jöttünk be a tegnap, most itt megyünk ki. Kicsit össze-vissza kacskaringóztunk az elején, még megkaptuk, hogy milyen helyzet, hol kell menni. Tehát most már rutinos közép-ázsiai nagyvárosi forgalom szakértők kezdünk lenni lassan. Most már eddig is gyúródtunk meg minden, de most már nem nagyon érdekel, ki mit mond, ki mit gondol. Nekünk van egy célunk, amit el kell érjünk, és gyúródunk, amennyire a táskák engedik. Amúgy nagyon nagy gratuláció az esőimoteknek, láttátok, hogy megmosták a táskákat, nem ázott be egyes egyáltalán egyik se, még a laptopos se. Úgyhogy minden faja, és köszi a Motomusznak, hogy adtátok a táskát. Majd tervezem a kaland végén, hogy mindenféle eszközről, meg felszerelésről, meg mindenről fogok csinálni egy ilyen kiértékelő, bemutató videót, amiben lássuk, hogy koptak, hogy nem. A Richa ruha is nagyon jól teljesít, egy pár ilyen design elem kezdett lekopni róla, de gondolom a szél meg a hasonló elemek kezdték ki.
de attól még a funkcióját abszolút nem vesztette el, és még nem is vállalhatatlan. Totál mindegy amúgy, mert hogy amilyen olyan, attól még ez van, de amúgy nagyon jó, nagyon kényelmes, jó a szabása, meg minden, és amúgy az Alpász Moto Adventure Facebook oldalon, hogyha megnézitek, megosztottam, hogy a Ricsa maga, a gyártó megosztotta a fotóimat, úgyhogy szerintem ez nem kis dolog. A tegnap az olajcsere amúgy nagyon olcsó volt, hogyha azt vesszük, munkadíja meg mindenne, és azt akartam csak még mondani hozzá, hogy ugye gyárilag 10V50-es olaj jár bele, de mivel nem volt nekik stockon, ezért kénytelen voltam a 15V50-es belerakni, de megkérdeztem a ChatGPT-t, meg utána néztem fórumon is, és azt írta, hogy ehhez a meleg időjáráshoz teljesen rendben van, most már nem megyünk ilyen 1 fokokba, 10 fokokba, ilyesmibe, és talán mintha egy kicsit csendesebb is lenne a motor, fene tudja, szóval vastagabb az olaj, hogy ha jól tudom ezeket a 15V-k, 50-ek, stb. 10V-k, meg ilyesmi. Na, és csak azt akartam mondani, hogy tényleg az van ilyen helyeken, meg ilyen kalantúrákban, hogy azt kapsz, amit, vagy azt kell használni, amit találsz, tehát ugyanúgy gumiba, meg mindenfélébe, annyi, hogy hoztam én a papír szűrőt, még van egy pluszba, mert az ilyeneket azért ilyen márkaspecifikusok nem nagyon van. Azt mondta a fickó, hogy talán egyszer volt egy 890-es KTM, itt annak valami ABS problémája volt, meg ilyesmi, de általában ők nem csinálnak ilyen komolyabb motorszervizt, olajcserék, telófelújítások, meg stb. Na, de lényeg az, hogy új olaj van Ragnarba, lehet menni vele. Jó fekete jött ki amúgy az előző olaj, de hát volt benne majdnem 9000 kilométer körülbelül. Most tartunk, azt mondja, totálban 8857-nél, és azért még otthon jártam egy 1000-es. Ja, 9500, de még úgyse 15000, amit ad a gyári csereperiódust, az azért szerintem az már nagyon sok. Na, ennyit egyelőre, majd jönnek a tájak, elméletileg nagyon-nagyon szép hegyes tájakon fogunk menni, és azt mondta a szálláson a szállásadónk, hogy nincsen nagy forgalom, nincsenek kamerák, és jaj, az este még bandáztam egy német fickóval, aki a feleségével járja itt ezeket a környékeket, Part-Time Nomad, az volt a stickerjük, nem hiszem, hogy lenne csatornájuk, vagy valami, és még egy kedves holland párral, akik bérelt autóval mennek fel a Pamirra. Nekik adtuk a Tajik SIM-kártyáinkat, mert nem volt, amit csináljunk velük, és még van rajta internet egy pár napig. Kérdezte a nő, hogy de ő mit adjon érte cserébe, és mondtam, hogy azt, hogy köszönöm szépen, jól esett nekik. És megadtuk még Kanátnak is a számát, hogyha véletlenül valami gebasz van, akkor nyugodtan hívják Kanátot, és majd ő feladja az utolsó kenetet. Ne hülyéskedek. Srácok, mennyivel másabb ez a reggel, mint a tegnapi. Nem tudom, ott nem is aludtam sokat, gyimbes is voltam, fáradt is voltam ma, totál jó van, visszaállt a világrendje, hála a zégnek. Úgyhogy újra balanszban, gondolom ezt ti is észrevettétek. Na, nem akartam ott nagyon ezzel a Magyarországról jöttél, vagy Romániából, vagy Őknyétből, vagy Pakisztánból, egy Vederből, tök mindegy, hogy onnan jöttél, mit mondasz foglalkozni, de kicsit idegállapotban voltam ma, Unika. Említettem a tegnap előtti részben, hogy kicsit megcsappant a nézettség, és valaki írta, hogy hát igen, mert fotball világbajnokság van, foci VB. Én erre nem is gondoltam, én nem szeretem, vagy nem, hogy nem szeretem, de nem az én sportom a foci. Viccesen mindig azt szoktam mondani, hogy azért nem szeretem a focit, mert a labda nem benzines, és nem tudom jól irányítani. Na, de lehet benne valami úgy amúgy, plusz hétvége van, tudom, mindenkinek megvan a dolga, de a kemény mag, az kemény mag, ti vagytok a testvéreim az útba, és aki csak úgy néha beesik a csatornára, az mondjuk az unokatestvéreim az útba. Na, de nem bánom, nézik az emberek, most mindenkinek nem olyan érdekes minden rész, ez van. Én attól nyomom, mint süket a csengőt, úgyhogy nem kell aggódjon az,
aki szeretné, hogy minden este én legyek a képernyőn. Sokan írtátok, hogy azóta a Netflixet be se kapcsoltátok, hát ez nagyon jól esik, srácok, köszönöm szépen. Bakker, itt azért nem szaroznak a rendőrök. Most nem vettem fel, de legközelebb látok egyet, akkor megmutatom, de úgy képzeljétek el, van egy rendőr, rendes rendőrruhába, és mellette van egy full katonai ruhába egy katona, akinél van egy Kalashnikov baszod. Tehát itt nem úgy van, hogy na gyere, na itt van 50 euró, hello, cső, akármi, ezek itt komolyan veszik. Azt hiszem ott is van egy rendőr, na lássuk, hogyha az, akkor meg nem, az nem az. Na de majd meg fogom mutatni, idáig akárhány rendőrt láttam, egy Kalashnikovos katona volt mellette, úgyhogy itt a kirgizek nem szarra gurigáznak. Na, ki kér egy üdítőt? Vegyek egyet? A platóról? Reméljük, hogy nem nyeli el a kártyát. English, ó, a kedvencem vagy, jó? Adjál pénzt. Ó, visszaadta a kártyát. Visszaadta a kártyát, az már jó. Jó, né? Pénz. Apropó, most jut eszembe, Lázárbot Isten éltessen, sokáig. Köszi, hogy a barátom vagy. Jocó, Laci, öztök ti is hamarosan. Na srácok, végre kezdünk felmászni a hegyekbe. Le is jött a hőmérséklet 27 fokra, de a frizurám még mindig tart. Úgyhogy L'Oréal Paris. Napi kvíz, most ne legyen motoros, ne legyen autós. Ha már foci VB van, írjátok meg, hogy kinek szurkoltok. Gőzöm nincs, akik vannak, melyik országok ott. Fogalmam nincs, foci analfabéta vagyok majdnem. A VB-t néha szoktam nézni, persze nem ilyenkor, mikor kalandozunk. De na, tényleg írjátok meg, hogy melyik az az ország, amelyik szerintetek meg fogja nyerni a VB-t. Hölgyeim és uraim, átléptük a 9000 kilométert ezen a túrán. Na, azért még vanogat. De most jó haladunk, szerencsére jó az út, szép lesz a táj, a bogarak úgy csattannak a testemen. Jó ez a Brubeck, csak nem bogár ellen. Amúgy köszi szépen, nagyon sokat vettetek a kódommal. Ez nagyon jó, mert akkor a Brubeckesek is látják, hogy ért valamit, hogy felöltöztették ezt a csemetét. Amúgy gondolom láttátok, hogy rengeteg ló van itt a környéken, platón, mindenhol. De azért van, mert itt nem csak hobbiból tartanak lovat, hanem ez a kultúrának a része, úgyhogy itt nagyon-nagyon fontos a ló. Szerintem még családtag is, nem csak hogy haszonállat vagy valami. És gondolom minél több... Fú, de porva. Gondolom minél több lovad van, annál magasabban állsz a ranglistán. Mert itt szerintem ebbe is mérik, gondolom. És de hűvös kezdett lenni. Ezek a jurták is úgy vannak, hogy nem csak ilyen turistáknak, meg hobbi, hanem tényleg frankón ebbe laknak. És már a 800-as években Kirgisztánban nagy birodalom volt itt már akkor. És azóta azért volt idejük fejlődni, de amúgy is 80% az országnak hegyekből áll. Mi lett ezzel a house-szal? Kell hívni Dr. House, hogy gyógyítsa meg a house. Na srácok, ez egy 4 kilométeres alagút, és úgy meg fogok fagyni benne, hogy így, legalább. És nem lehet 60-nál jobban menni, hogy nem is bánom, mert már 21 fok van. Lássuk, mennyi lesz. Jó lett volna felvenni azt a kabátot, 20 fok.
15 fok, de már látom a végét, akármennyi lesz kint az alagútban, sokkal jobb lesz mindez. És a kezeimet is érzem. Plusz nagyon jó ez a mellény, na több okból is, remélem, hogy nem fog még egyet robbanni a szobába, vagy valahol, sőt sehol se. De kicsit azért lefog a szélből, a hátam nem fázik. És itt elől a mellkasomnál is két oldalt. A bimbóim nem gyémánt kemények, hál' Istennek. Amúgy a tegnap a fickó az Orró Motónál, az amerikai, aki a tulajdonos, azt mondta, hogy ő nem hitte, hogy mi 60 napra jöttünk, mert mi vagyunk az elsők, akiket látod, hogy ilyen kevés csomagunk van, úgyhogy azt jelenti, hogy valamit jól csinálunk. Felöltözök, mert megfagytam abba a csemer alagútba. Na, úgyhogy pakolni is tudni kell, de sokan egy 7-es Balkánra ennél több cuccot visznek, de hát mindenki így tanulja meg, hogy mi volt hasznos, mi nem hasznos, jegyzeteljetek. Apropó, napi kvíz 2. Melyik a kedvenc motoros filmetek? Én emlékszem, nagyon-nagyon gyerekkoromban még videókazettán néztük a Harley Davidson és a Marlboro Man-t. Ja, és hát ha valaki tud segíteni, volt még egy másik film, hát ilyen 90-es évek filmje volt, az biztos, és valami női motoros banda, meg férfi motoros banda volt, és ott nagyon háborúztak egymással, és annyi rémlik belőle, hogy a férfiaknak a hátán voltak ilyen sörös dobozból átalakított ilyen valami bombaszerű robbanóanyagos cuccok, és le kellett húzni egy láncot, és akkor robbant. Na, nem tudom, hogy ez melyik film, amúgy még nincsen sajnos olyan nagyon sok motoros film, de például a Vas se rossz Ice Cube-ból, csak az a helyzet vele, hogy annyira gáz, de azt vettétek észre amúgy, hogy az ilyen motoros filmeknél soha nem az a motorhang van. Tehát itt van egy 4 ütemű motorhang, egy 2 ütemű motoron, vagy egy nem tudom, egy enduro motorhang, egy speed motoron, hogy mennyire gáz, de tényleg összeraksz egy több millió dolláros ilyen produkciót, és akkor erre nem figyelsz. Na, mit szóltok ehhez a témához? Szóljatok hozzá! Hát ilyet rég nem láttam, szerintem otthon utoljára, hölgyeim és uraim, van 100-as benzin. Reméljük, hogy van, mert Ragnárnak az való. Tessék? Na, nincsen 100-os, csak 95-ös, na az is jó lesz. Na srácok, közben meghánytuk, vetettük a dolgot, és úgy döntöttünk, hogy ma nem megyünk el oda a bicikliig, vagy hogy hívják, hanem... hogy fújaszik? Hanem kettő között kaptunk egy jó szállást. Egyelőre még nem árulom el, hogy milyen szállás, de jó lesz. És addig még van lazán 2 óra 10 percünk, remélhetőleg ilyen utakon és ilyen tájakon. Írtátok egy páran, hogy túl hosszúak a videók. Hát én is érzékelem, mikor éjjel 2-kor még vágom, vagy fél 2-kor. De na, mindegyik rész más. Most a pamíros részek azért lettek ilyen hosszak, mert annyi minden volt, és nem akartam azoktól, akik tényleg végignézik, elvenni azt a látványt, mert azért olyat minden nap nem lát az ember. Na, de hát aztán a tegnapi rész az 30 perc, ez a rész fogalmam sincs mennyi lesz, úgyhogy változik. Ti csak nézzétek, nyomjátok a lájkot, meg ilyenek. Nem tudom, hogy mi ennek a kanyonnak a neve, rá fogok keresni és ide kiírom, de nekem kell egy ilyen kanyon otthonra, bakker. Valahogy. Jó az út is, néha vannak azért ilyen szikladarabkák, meg ilyenek az úton, úgyhogy arra figyelni kell, de nagyon komoly. Fogsz, ne, ott van egy lesz. Kicsére ki vannak táblázva ezek, igaz, hogy valamit ír oroszul, de rájöttem, hogy az ez, amit ír.
Szúrjad a havat, anyádot! Ez egy kanyom, vagy milyen út, vagy mi ez te? Nézd meg! Srácok, úgy gondolom, hogy ez a jutalmunk az a 3 nap után, vagy 4 nap után, amit ott szétszívtunk a Pamiron. Ez az út hihetetlen. Még van 97 km a szállásig. Ja igen, azt rögtük, hogy a szállásnak, vagyis a település, ahol van a szállás, az a neve, hogy kizárt. Úgyhogy kizárt dolog, hogy oda menjünk, de oda fogunk menni. Kacok, én nem tudom még, hogy ez milyen út, vagy mi a neve. Úgy vagyok, mint a Székelyellentben, hogy fütyölni is tudok. Nem tudok, de tudok. De ti már itt látjátok alul kiírva, hát eddig ez a legjobb út az egész közül, de tényleg, amilyen szarul indult ott reggel, hogy Jabalabadból, mikor kijöttünk, és ott a forgalom, és a szarúcs, a minden, Attila elmondja. Jabalabad. Na, de mutatok valamit. Annyit mentünk Kazahsztánba, és mindenhol egyenesen, hogy kocka lett, de most nézzétek meg, hogy visszacsináltuk. Ott nem tudom, valaki látja, hogy ott nincsen semmi. És ott nincsen semmi. Halám, nézd, hogy néz ki hátul, azért azt is nézzük meg. Na. Hát még balra, nem, bocsánat, jobbra még azért lehetne suppintani egy adagot, de azért nem megyünk éppen nyélen. Hú, de jó ez az út, bakker! Vannak azok a sziklaleomlások, hullások, de azt leszámítva. Kirgizisztán, ez az út, csillagos 10-es, látvány, aszfalt, forgalom, minden. Gratulálok! Nekem semmi nem megy már a kilométerek óta. No, hát valahol itt kell legyen, remélem jó helyre jöttünk. Tudjátok, Google. Gulu. Ott vannak valamik. Hello! Klimche Boutique Hotel. Klimche Hotel. Kilemche. This? Da. Ott vannak valami jurták, szerintem az lesz. Azt mondta, hogy let me ask, tökéletes angolsággal. A few minutes later. Wow! Na ez igen! Ahogy Erkőc vezeti a nagy Hyundai-t, és azt mondta, hogy menjünk utána, mert megmutatja, hogy merre kell menni. Milyen az a gyermek? Azt a... Yeah, thank you. You're the best. A kicsi gyermek milyen laza volt, te elájulsz. Na, megyünk a hotelhez. Ami nem is egy hotel. Kizárt, hogy hotel legyen. Mert hogy, hölgyeim és uraim, ez egy komplexum, és azon belül is egy jurta szett. Na lássuk, hogy be tudunk-e menni, vagy hogy kell ide bemenni, vagy mi van? A kicsi gyermek milyen laza volt, bazd meg, a kocsival így adta, hallod. Beszarsz. Mi az? Na srácok, azt hiszem, sőt, biztos vagyok benne, hogy megérkeztünk. Nézzétek csak meg ezt. Na,
gyorsan mutizzam is, meg internetünk nem lesz, úgyhogy ezt a részt szerintem holnap fogjuk feltölteni Biskekbe. Hú, de izgi. Na, ilyenben még nem aludtam. Ha-ha. Na, testvéreim az útban, testvéreim a jurtában. Megérkeztünk, kipakoltunk, itt vannak a gépek. És ott az Attiláé, Attilának éppen SIM-kártyát intéznek. Kitettük a széket, ha már idáig elhoztuk. Köszönöm szépen, Lázár Boti, hogy ideadtad, és boldog születésnapot. Tegnap volt a szülinapja Botinak. És mutatom a szobát. Remélem fog látszani, látszik, nézzétek meg, még soha, de soha nem aludtam jurtába. Nem ilyen komoly a teteje is. Nagyon menő. Ez itt az én ágyam. Ez az Attiláé. Ez a Teriketobája. Ez az anyujé. Na, hát úgy volt, hogy tovább megyünk és valami más hotelt veszünk ki, de aztán úgy döntöttünk, hogy ez sokkal autentikusabb és sokkal menőbb. Úgyhogy mindjárt beesek ide. Úgyhogy ilyen se volt még ezen a túrán, de én már most nagyon csípem. Éjszaka, ha megesznek a szúnyogok, megesznek, ja, de van szúnyogírtónk is. Úgyhogy videóvágás következik a vacsora után jurtában. Ez a jurta kiadása az Alpars Moto Adventure-nek és a Neo Adventure Romániának is. Úgyhogy tessék szépen feliratkozni, tessék szépen velünk tartani. Holnap megyünk Biskekbe, onnan pedig visszalépünk Kazahsztánba, Almatyba. Na, majd ha még valami action van, mutatom, ha nem, akkor legyetek jók, és találkozunk holnap. Sziasztok! Itt van a kaja, szalmakrumpli, már megszokhattátok, és itt van egy helyi leves, valamilyen borsnak hívják, de hát a bors az több nyelven, vagy több helyen, több tájségen levest jelent. Nagyon finom, van benne krumpli, hús, és káposzta, ja, és hogy ukrán leves. Na jó, bocsi, erről lemaradtam. Jó, úgyhogy mutatom a kaját, jó étvágyat nekünk, és nektek is, hogyha esztek.